Üdvözlök mindenkit, én Imiszkó lennék, ez pedig itt Shanghai, ahol a Forma 1 2018-es szezonjának harmadik versenyhétvégéhez érkeztünk, és a mai nap során majd az időmérő futamot fogjátok majd látni. Indítsunk is rögtön egy repülő rajta a Q1-et. Én a szabad edzésen már mentem néhány kört. Az első szabad edzésen egyébként teljes egészében esőzött, tehát borzasztó idő volt itt Shanghaiban. 12. helyet sikerült akkor megcsipnem, egyetlen egy kört mentem akkor. Most reményeim szerint azért szép napos időben egy jóval jobb időt fogunk majd itt futni Shanghaiban. Mindenek előtt a célkettő és természetesen a Q2-be való bejutás, aztán lehet majd tovább tervezni. Még egyszer mondom, egyébként egyik személyes kedvenc pályám ez a Shanghai. A kínai nagydíjat azt tényleg nagyon-nagyon csipázom, úgyhogy szeretnék egy tök jó kis időt futni. Aztán meglátjuk, hogy mit sikerül belőle kihozni igazából. Ez nem tartozott most a tök jó kezdések közé, de egyelőre még nem is annyira vészesen rossz, még egyszer mondom. Shanghaiban szerintem egy teljesen jó kis szerethető pálya van. Tényleg kevés kanyar, rengeteg egyenes. Hát igaz, hogy kevés kanyar van, viszont az a kevés kanyar pedig ugye, hát piszok nagy kanyar, úgyhogy arra oda kell figyelni. Hartley az 1.39-es kört ment, a szabad edzés legjobb köre az esőzésben 1.50 volt ahhoz képest, tehát az 1.51-et futottam én, 1.51-et, azzal lettem 12-ek, 1.51 valamennyit, most eddig a Magnussennek van 1.37. Meglátjuk, Verstappen is 1.37-tel érkezik, egyelőre mi lényegesen lassabban jövünk, ami nem jó, most egy picit rá is fékeztem. Ami azt illeti, a következő versenytől kezdve egyetlen flashback sem lesz használva egyébként, srácok, a verseny folyamán. Tehát ezt megfogadtam, hogyha hibázok, akkor hibázok, ha nem, akkor nem. Ha végzetes lesz, akkor végzetes lesz, ha nem, akkor nem. Szóval tényleg tartjuk magunkat a lehető legnagyobb realitáshoz, és nem fogunk flashbacket használni egyetlen egy alkalommal sem. Ha elbasszuk a dolgokat, akkor rácsesztünk, de hát ez van, mivel a valóságban sem teheti azt egy pilóta, hogy elcsesz valamit és akkor újra kezdi. Ez nem opció, úgyhogy hát a kudarcokat is el kell viselni. Viszont ez most egy nagyon-nagyon lassú kör lett így első blikre. Hát nem a leges-leglassabb, de ennél jóval több is van szerintem az autóban, úgyhogy gyerünk tovább, be szerint kéne csinálni. Most talán elenged minket a kollega, így van. Sikerült előzgetni egyet. Aztán meglátjuk minden esetre, így hogy a Bottast is megelőztük, a Q2-re ez az idő több mint valószínűleg azért elég lesz, de szeretném magamon bebiztosítani egy kicsivel jobb időt, még biztos, hogy tudok ennél futni, úgyhogy ez szerint fogunk teljesíteni még ezt a kört, hogy nemféleképpen befejezzük gyors körtként. Aztán meglátjuk, most hatodikok vagyunk, az Okon is meg tudott minket előzni, hát ezt kissé Okon veszem, miközben Raikkonen az élen, egyre gyenge volt ez a poén. Köszönöm szépen egyébként a pozitív visszajelzéseket az epizódokkal kapcsolatban. Eddig viszonylag tetszik mindenkinek ez a Forma 1-es szezon, úgyhogy remélem, hogy ez az jövőben is így fog maradni, és tényleg elnyeri majd tetszéseteket. Mikor ez egy pocsék gyenge kör lesz, ezt már nem is érdemes igazából befejeznünk. Úgyhogy több mint valószínűleg itt most be is megyek a boxba, mivel hát ezt most tényleg elég rendesen elcsesztem, ami azt illeti. De hát semmiféle probléma nincsen, még egyszer mondom, több mint valószínűleg azért ez a Q3-ra, illetve a Q2-re biztos, hogy elég lesz még ez a pocsék 1.38-as idő is. Ezt tehát meglátjuk. Ez most az előzőnél biztos, hogy lényegesen gyengébb kör lett, de na még egyszer, próbáljuk még egyszer, nekifutunk a dolgoknak. Ami azt illeti, hogy jobb volt, rosszabb volt. Jobb volt, ez még egy fokkal jobb is lett az előzőnél. Szóval hát meglátjuk. Megpróbálom most ezeken a szarokon nem időt vesztegetni. Megpróbáljuk csak az úton tartani az autót, mivel jelenleg már 9-ek vagyunk, ez egy kisebb fajta aggodalomra ad okot. A Bottas most tudott egy gyorsabb kört futni, viszont a Benyó nagyon-nagyon remélem, hogy kitart a kör végéig. Szerintem nagyon jól nyomjuk neki. Jaj gyerekek, tartson ki! Tartson ki, mert eddig tényleg jók vagyunk, ami ezt illeti. Eddig jól hajtjuk a Verdát, a vezérgépet. Na Istenem! Segíts ki, kérlek! Nézd le rám, ó Istenem! Nézd rám, segíts nekem! Most egy kicsit bakisztunk, de
Még így is lényegesen jobbak vagyunk, mint az eddigi köröink során. Hát most talán egy kicsit vesztegettünk a jó időből. Elnézést a kisebb fajta megfázásért. Egyébként, hát itt is kifolyott a benzin. Baszódj meg! Akkor vissza. Jaj, nem. Azt mondja, hogy return to garage. Mehetünk még egy kör, gyerekek, mert ezt elég rendesen benéztük. Fenébe már. Nem hiszem el. Hogy állunk a session infóval? Elég lesz ez Q2-re? Bejutunk, vagy nem jutunk? 11-ek vagyunk ez idáig. Itt van, aki még nem is ment. Egy picit belegyorsítok. Gyenge kör lett, de fölöslegesen nem erőltetem meg magamat. Aha, 15. hely, hát akkor itt még rohadt gyorsan javítani kell. Mert az elég cink lenne, hogyha nem sikerülne bejutnunk a Q2-be se. Hát ez így... Nagyon gyenge penge ez az idáig. Vérszegény, maradjunk annyiban. 15. helyen tartózkodunk. Ugye most már az lehet a körnek az átka, hogy rengetegen vagyunk kint most már. Igaz, jelen pillanatban ugyanúgy még mindig ezzel a 15. helyen, hogy bejutunk. De innen már, ha még egy pozíciót vesztünk, az már viszont kevés lesz, úgyhogy gyerünk gyerekek, nyomjuk meg. Nyomjuk neki, ahogy csak lehet. Ennél följebb már nem lehet a benzin szintet venni. Jó, az időmérő még lehet flashbacket használni, azt nem mondtam, hogy nem. De... Most mit csinálok? Ja? Oké. Na, szóval próbálj meg még egyszer. Az előbb annyira bámultam az időket, hogy meg is feledkeztem arról, hogy itt oda kellene azért figyelni. Nem ártana, nem vesztenénk vele minden bizonnyal. Az előbb egy jó kör tudtam volna menni, hogyha nem kellett volna egyébként visszatérnem a box utcába, hogy mi ugye abból azokból kifolyólag, hogy kifogyott a benzin. Szóval az előző körért csak a bal szerencsét lehet okolni, semmi mást. Mert amúgy meg ügyesek voltunk, szóval az előző kör az jól sikerült volna a Renault számára. De hát hatalmas nagy pekről, illetve szerencsétlenkedésről beszéltünk abban az esetben, ha nem jutunk be a Q2-be. Egyébként Sirotkin, Szergej Sirotkin, örülnék neki, hogyha kicsit alászednéd úgymond és eltűnnél előlem. Oké, két napra még, vagy két körre elég lesz még a full. Nagyon-nagyon örülök neki. Vissza egy flashback. Szóval... Na, innen. Ráfékeztem a picsába. Menjél már egy kicsit itt előttem Szergejem, mert ebből egyikünk se fog jól kijönni, az a helyzet. Még lassabbak lettünk, mint az előbb, de se gáz. Hogy sikerült ez a kör ilyen gyengére? Hogy nem érzem egyelőre a pályát, gyerekek, ez most így hogy van? Egyik kedvenc pályám a kínai nagydíj. Az előzőt nem szerettem, 5-ek lettünk. Úgy néz ki, hogy akkor járok jobban, hogyha számomra nehezebb pálya van. Akkor jobban megy a játék, vagy most mi van? Tök őszintén, mert nem értem. Ezt a kört már nem érdemes nézni, mert ez megint, bocsánat a kifejezésért, de kurva gyenge. Szóval itt most már nincs miről beszélni. Egy fokot javítunk rajta, jól van azért. Azért egy fokot sikerült rajta javítani. 13. hely. Uha. Benzin még ki kéne tartson egy körre legalább. Jó, hát a Q2 meg lesz. Az most már esélyes. Nem sok maradt hátra az időmérőből. Vandornál gyorsabbak vagyunk. Kollega, vigyázzon már egy picit innen. Köszönöm szépen, kedves Valtteri, aki így hátra csúszott a 15. pózba. Na nézzük, srácok, hogy lesz-e belőle valami még. Itt is kicsúsztunk egy picit. Ajjajjajjajjaj. Ugyanaz a köridő lesz körülbelül ez, mint az előző. De ha csak egy fikarcnyit is sikerülne rajta javítani, akkor már megérné befejezni. Hát, ennél még a szabad edzésen is jobb voltam helyezés tekintetében, de én alájönnem most itt Q1-ben ezt a 13. helyet amúgy, mert
Igazából csak az számít, hogy bejussunk az első 15-be, aztán onnantól kezdve már a Q2-re kell gyakorolni, ahol már a top 10 lenne a célkitűzés, de én úgy érzem, hogy lesz még egyébként ebben a Renault-ban. Szóval, hogyha valamennyit sikerülne még kiküszöbölni ezeken a mostani hibákon, akkor ez még teljesíthető lesz. Ez egy fokkal gyengébb kör lett, de visszatérünk a garázsba. Megvan ugyanis a Q2, most már több, mint valószínűleg. Visszatérünk a garázsba, vége lesz egyébként, session info. Olyan nincs, hogy nincs. Hányadikak lettünk, gyerekek? Jó, izgulás. Izgulás felső fokon, mondta, hogy megvan a 15. hely. Megvan! Hát épp hogy becsusszant, gyerekek, a Renault. Jó, több mint fél másodpercet vertünk Pierre Gaslyra, de a 15. helyen végül is sikerült becsúszni a Q2-be, srácok, és ez most piszok sokat ér. Jól van, ügyesek vagyunk. Q1 letudva. Kellett egy marék szerencse, nem kicsi, de ott vagyunk. Bizony, ott vagyunk a Q2-ben, és ez nagyon jó, jól van. Hát itt már jóval több kell, tehát hogyha szeretnénk Q3-asok lenni, akkor jóval több kell, 15-en maradtunk. Aha, valószínűleg a többiek már kint vannak. Hú, első helyen vagyunk jelenleg, de jó is lenne azt megtartani. Hú. Na és akkor itt vagyunk a Q2-n, srácok. Session info. Oké, időjárás szerint nem lesz elvileg nagy gáz. Az időt nem akartam felgyorsítani. Car setup. Figyelj csak. Húha. Kik milyenen vannak kint? Oké, okay, lot of space. Én azt szeretném megnézni, ő is lágyon van kint. Többen vannak kint sima lágyon. Ricardo is azon van kint, Hülkenberg. Az nem. Hát megpróbáljuk, gyerekek, akkor. Nézzünk egy olyat, hogy flying lap. Nézzünk egy olyat, hogy flying lap. Kíváncsi vagyok, hogy sikerül-e a Q3-ban majd kvalifikálni. Hogy őszinte legyek, csodát nem várok most. Az az lenne, hogy bejutunk a Q3-ba, de valahogy egyelőre nem érzem az autón azt, hogy ez a pálya feküdne nekünk. Pedig tényleg egy szimpatikus pálya számomra, így személy szerint ez a kínai nagy díj, ez a kínai verseny hétvége. De valahogyan ez szerencse egyelőre elkerül ezen a pályán elég rendesen. Ricardo 1.38.7-et ment kezdésként. Hát én ennél lényegesen kevesebbet vagy többet fogok, pedig lényegesen lehetne ennél jobbat, kevesebbet menni. Hát ebben biztosak lehetünk. Perez, még ő is jóval jobb időt fut. Az a baj, hogy még egyszer sem jutottunk el odaig, hogy fastest lapet mérjenek nálunk. Ami azért eléggé tré, és eléggé... aggódásra rakott. Mondjuk eddig jók vagyunk, gyerekek. Eddig a Delta szerint jó időt futottunk. Hát meg kell próbálni így folytatni tovább ezt a kört. Jaj, csak az okon. Csak az okon, ne. Okon. Én ezt okon veszem, ha így folytatod. Takarodj el előlem. Jó, vissza, ezt vissza kell flashbackelni, mert ez egy jó kör lesz, srácok. Az időmérőm még megengedett a flashback, de a versenyen már nem. Még egyszer. Ez egy jó kör lesz. Azt kell, hogy mondjam, érzem, hogy ez egy jó kör lesz, srácok. Faszikáim, ez egy jó kör lesz. Hát így már nem biztos, de ahogy indult, hát így meg végképp nem. Pedig ahogy indult, ugye? Ez lehetett volna egy jó kör. Mikor Bottas alig ad nekünk eddig egy tizedet. Hát ha még katasztrofálisan nagy hibát nem vétünk, ez még top 10. Ez a mostani köridő. Most itt az okont azt el kell hagyni. Tehát az okon mellett ki kéne tenni az autót. Nem hiszem el egyébként, hogy az okon gyorsabb autóval van, mint mi. Tehát motorikusan eddig az a helyzet, nekem tényleg úgy érződik, hogy a Renault a leglassabb a mezőnyben. Komolyan mondom, én ezt érzem az eddigiek alapján, srácok. Tehát, hogy amikor tényleg... hát ez mi volt? Na mindegy, még így is lesz belőle talán valami. Na, erről van szó, gyerekek. 1.36.363-mal behozzuk a Renault-t. Az teljesen rendben van ez idáig. Most még megyünk még egyet.
minimálisan lassabbak vagyunk mindezelőbb, de hát ugye az előbb itt jók voltunk, viszont a pálya után, későbbi részén viszont nagyokat hibáztunk. Tehát, hogy még ebből nem szabad kiindulni, az első szektorban milyen időt mentünk. Még egy flashbacket nézzünk már, srácok. Még a végén komolyan mondom, azt kell, hogy mondjam, hogy futunk egy teljesen jó időt. Legalábbis egy olyan időt mindenképpen futunk szerintem, ami elég lesz a Q3-ra. Azt most már nehezen tudom elképzelni, hogy bárki is el tudná tőlünk venni a Q3-at. Pláne, hogy eddig elsők vagyunk. Ha ebből a körből indulunk ki, nehogy már ezt így elkúrtam. Hát ezt így nagyon elkúrtam. Jó, nem végtelenül, de nagyot hibáztam minden esetre. Mindegy, a Q3 meg lesz, gyerekek, gyorsabbak vagyunk, mint az egyik Merci. Hát ezt nem hiszem el. Ilyen ügyesek vagyunk ezen a pályán eddig. Mondtam én, hogy szerethető pálya ez a kínai nagy díj, és igazából rá kell érezni. Rá kell érezni erre a pályára. Ezt a pályát, hogyha egyszer eltalálod, akkor onnantól kezdve nyert ügyed van. Nem igazán tudod már elrontani. Maximum készakarva. De miért akarnánk készakarva elhobbázni? Első hely, gyerekek. Oké, és gyerekek, itt már visszavisszük az autót. Nem skippelgetjük el. Befejezzük a kört. Szép lassan. Letesszük a Renault-t. Most már nem vagyunk mért körön. Első helyen bazd meg a Renault. Hihetetlen pole pozíció. Oké, hogy ez még csak a Q1, de ez az idáig pole. Ez az idáig pole, gyerekek. És ahhoz képest csak egy másodperc vagyok lassabb, úgyhogy ezt a kört már tényleg félváról veszem. Ugye ezt a kört én már nem szeretném befejezni. Szimplán le fogjuk tenni most már az autót a kör végén. Elfékezgetjük magunkat, meg lesz. Szerintem meg lesz, gyerekek, a Q3. Hát meg kell, hogy legyen. Meg kell, hogy legyen a Q3. Bavaló jutás, és hogyha ilyen időket megyünk a Q2-ben, és akkor ebből még akár pole pozíció is lehet, ez viccen kívül mondom nektek. Egyelőre elég a mostani időnk a pole-ra. Még így is csak 3,5-tel lennék lassabb, hogy ennyit bohóckodok. Az hihetetlen. Az hihetetlen. Itt most egy kicsit kihúztam a Verdát. Jaj. Most ne húzzanak meg, kérem szépen. Ez nem önként volt. Az meg, ha egy ilyen miatt megbüntetnek. És kizárnak minket a Q2-ből, én hülyét kapok, srácok. Elvesztettem az uralmat az autó felett. Oké, hál' Isten, ki is fogyott a benzinünk. Betesszük a garázsba a Verdát, Leclerc megy el mellettünk, berakjuk a DRS-t, talán így egy fokkal jobban megy a Verda. Közben Lönnre lerakjuk, és abszolút spórolunk a benyóval, mondjuk ez már a kör elején is eszembe juthatod volna. Fú, gyerekek, hát eddig piszok büszke vagyok magamra. Megnyerem a Q3-at, akkor meg akarom nyerni a versenyt is, tehát akkor tényleg egy nagyon nagy célt dédelgetek majd, de hát még ez hol van? Még mindenekelőtt próbáljuk meg valahogyan kihúzni a dolgokat. Itt most kimegyünk a garázsba, illetve a boxba. Sárga zászló, zöld zászló. Hol van itt a box? Azt a picsa. Hol a box? Hol a pit stop? Elkerültük. Jó, nem gatyázunk, nem akarom azt, hogy kizárjanak. De tényleg nem találtam meg a boxot ez idáig. Na mindegy. Figyelj. Front wings damage. Oké. Amíg nem vagyunk kizárva a sessionből, addig nincs baj. Első hely, gyerekek, hát én beszarok. Point van, és megnyertük a Q2-t, baszod. Megnyertük a Q2-t, mert második hely, jó van, a Bottas a legvégére, még beraktálnénk az autót, meg a Raikkonen. Nem sokon múlott, 2/10, harmadikok lettünk a Q2-ben, Hülkenberg is bejut a Q3-ba, tehát az egyik Mercinek, a Hamiltonnak több mint egy másodpercet adunk. Leclercék kiesnek, ott vagyunk, gyerekek, a Q3-ban, ahol a méltó helyünk van. És most mindent bele fogunk adni, hogy a lehető legjobb helyet is sikerüljön itt már megcsipni. Az első 10-ben vagyunk, tehát srácok, és most ahányadik helyen végzünk itt az időmérőn, arról a pozícióról indítjuk majd el a versenyt a holnapi nap folyamán. Még kinézünk egy session infóra, ez már csak 12 perces lesz, ugye. Tegyük már fel ezt a felnit, légy szíves. Hogy
Hogy már az jó értelemben, na mindegy. Megpróbáljuk ezzel a felnivel akkor. Lehet, hogy nem kellett volna. Na mindegy. Mindjárt kiderül, húha. Kicsit borús az időjárás, reméljük, hogy az eső nem fog ide érni. Még be nem fejezzük az időmérő futamot, illetve az időmérőt. Fú, gyerekek, na most kell még egy óriási nagy lendület. Két nagyon jó kört mentünk a Q2-ben. Most még szükség lesz egy harmadik nagyra, itt az utolsó időmérőben. Elindult a Q3-ban az első mért körünk tehát. Eddig jó a kezdés, én azt gondolom. Megpróbálok nem igazán beszélni és csak oda koncentrálni. Húha, ez most eddig nagyon gyönge. Hát ez egy pole pozíciótól jelen pillanatban még nagyon-nagyon messze van. Hát ki beszél itt pole pozícióról egyáltalán, Jézus Mária. Top 5 az lesz a cél. 37-et ment a gyerek baszod, 37-et ment a Bottas a Mercivel. Annál lényegesen jobb kört mentünk a Q2-ben, srácok. Igaz, most egy másodpercet ad nekünk a Bottas. Aha. Hát ugye ez a felni lesz a végső jó megoldás. Hát mindegy, ezt a kört befejezzük, menjünk még egyet, aztán teszünk fel egy másik felnit. Mert bizony 1.36.062-t ment a Raikönnen. Ami sokkal jobb, mint a miénk. Úgyhogy ezt nagyon-nagyon durván ki kéne még javítani, skacok. Pláne így, hogy ilyen kicsúszásaink vannak. Aha, ez gyenge. Ez egy gyenge körlet sajnos. Az a helyzet. Pláne ezt a végét, ezt nagyon-nagyon elcsesztük. 1.38-at megyünk, hatodik hely. Na még egy kört megyünk ezzel a felnivel. Hát, hogyha ez csak ilyen ideiglenes hiba volt. Mindjárt kiderül minden esetre. De nem, mert szerintem lassabb ez a felni. Ami azt illeti. Én azt mondom nektek, hogy lassabbak vagyunk ezzel a felnivel. Mint ami ennek alapból kellene enni. Mondjuk a fasz se tudja, már most kapunk fél másodpercet a Raikönnenhez képest. Aha, one lap fuel remaining. Oké, leszarom. Oké, itt már két másodpercet kapunk, akkor mindegy, akkor viszont vissza a garázsba. És váltunk felnit, mert nem, ezt elcsesztem, ez a felni, ez nagyon szar, gyerekek. Ez nagyon-nagyon gyenge, session info. Rakjuk vissza az alapot. Rakjuk vissza az alapot. Milyenek a legjobb idők? 1.36.062. Most a Q1-es időnk, a Q2-es időnkkel ott lennénk a top 5-ben, úgyhogy gyerünk, gyerekek. Azt még meg lehet próbálni, én azt gondolom. Hát én azt mondom nektek, hogy még egyszer meg lehet próbálni ezzel a felnivel. Most a tizedik hely, ne adj Isten, sincs katasztrófa. Mivel hát, na, bejutottunk a Q3-ba, tehát a fő célkitűzés az teljesítve van, teljes mértékben. Viszont, hogyha tényleg jó pozícióban szeretnénk a versenyt indítani, ami azért elég fontos lenne, akkor azért tegyünk bele még egyszer apait, anyait ebbe a mostanibe, gyerekek. A diffit egy picit följebb pumpáltuk. Vissza, rögtön kell egy flashback, mert ezt így nagyon-nagyon elcsesztük. Nem tudom, hogy mennyire lesz még időnk ezen a versenyen, de maximum ezen kívül még egy kör az, ami belefér. Igen, még egy kör ezen kívül beleférne. Eddig nem rossz. Eddig nagyon durván nem rossz.
Na ugye, ha normális felnivel vagyunk, akkor megy ez. Oké, ez egy flashback lesz. Hogy az előbb nem szabadod volna beleokoskodni ebbe a dolgokba, mert ez egy teljesen jó izé lett volna. Kör már alapvetően, hogyha nem tesszük fel azt a búzi felnit. Ez eddig teljesen jó, gyerekek. Mindjárt lehet neki nyomatni a DRS-t, még 100 méter. DRS bekapcsolva. Nyitva a hátsó szárny, nyitva a hátsó szárny. Nyomom neki, ahogy bírom, gyerekek. Itt kell még egy jó kanyart venni. Oké. Oké. Ez még abszolút vállalható kör is lehet. Na, gyerekek! Az utolsó pillanatot csesztem el valószínűleg. De nem! Pole pozícióban a Renault! Pole pozícióban a Renault! Pole pozícióban a Renault, gyerekek! Az megvan. Az megvan, és azt senki nem veszi el tőlünk. Azt senki nem veszi el tőlünk, gyerekek, hogy ott vagyunk a pole-ban. Beszarsz, pole pozícióban. Ott vagyunk a pole-ban, srácok. Bizonyám. Tud ez a Renault, ha akar. Tud ez a kis Renault, hogyha akar, bizony. És még anything can happen. Lehet ezen a versenyen. Ha azt vesszük. Mert ha megcsípem a polt, gyerekek, onnantól kezdve, alig egy tizeddel lassabb ez a kör, mint az előző. Kivesz, még több, mint valószínűleg befejezzük. Hát most már több, mint két tized. Úgyhogy igazából lényegtelen. Aha, ez már lassabb kör lesz, mint az előző, ha csak valami nagyot nem javítunk itt az utolsó körben. Az utolsó kanyarban. Hát, hogyha van Isten, akkor a Q1-ből indulunk. Bocsánat, nem a Q1-ből, vége a kvalifikációnak. Pole pozícióból indul a Renault, gyerekek. Még ilyet! Még ilyet! Összehoztam. Pole pozíció. Megvan. Első hely. Pole pozíció. Megvan a pole, gyerekek! Első hely! Első hely! Hú! Azt a mindenségit. Több mint fél másodpercet adtam a Fettelnek. James az első helyről, ugye ezt a becámet választottam magamnak, Jimmy nem volt. Úgyhogy ezért maradtunk a Jamesnél. Hát gyerekek, a poleból indulunk. A két McLaren nagyon lassú, Hülkenberg a nyolcadik. Azt a mindenségit, a pole pozícióból indul majd. A pole pozícióból indul majd. Azt a... Hát nem kérdés, hogy mennyire vagyok boldog, kérem szépen. Nagyon-nagyon büszke vagyok most. Igen, hát végül is azért nem gyakoroltam túl sokat a hétvégén az időmérő előtt, mert szerettem volna a Verdát... Nagyon szívesen. Hát megcsináltuk, srácok. Fú! Lesz egy pole pozíciónk a holnapi futamon. Ki ne hagyjátok! Remélem, hogy tetszett az epizód. Hogyha igen, akkor egy piszok nagy lájkot dobjatok a pole pozíciónknak. És ne felejtsetek el feliratkozni. Na, bye bye, sziasztok!